ügyes összejáték, ki is lehet hozni az üres területre. Hatalmas luk az észtek középpályáján, jó labda, nagy helyzet, gól! Vezet a magyar válogatott a 12. percben Rósa Henry góljával. Negyedik válogatott mérkőzésén az első gólját szerzi a vasasi játékosa. Szépen a rövid sarokba, ezt nem védhette Kotyenko játékosok beépítésével. Nincs bent! Hát elég gyanús volt. A képen egy rendkívül furcsa gól, talán ebből többre rájövünk. Ugye itt középen lögdösödnek, igen, Allas fején csúszik meg, és a 6-os számú játékosról pattant be, tehát ott Reinumé öngóljával 2-0. Dmitriev. Kerekes távolról, jaj de szép! Gyönyörű gól a 19. percben! Artur Kotyenko kint áll, esélye nem volt a hárításra. Jó lehet az még. Rajci. Ügyes összejáték egyelőre. Újabb helyzet alakulhat ki. Bent van. A 25. percben 4-0. Rajci is gólt szerez. Hát többen premiért ünnepelhetnek. Első válogatott gólok sorozatban. Ügyes támadás után Rajci ezt már berúgja. A csalódást a fiatalember. Valóban jelzi. Lothar Matthäus figyel a fiatalokra, és mindenképpen a jövőben számításba lehet venni. Gólt lő! 63. perc! Micsoda gól! Pont őt dicsérem, amikor a bemutatkozó meccsén gólt rúg. 5-0. Micsoda premier! Előre íveli, és Kotyenko ugyanúgy kint áll, mint Kerekes góljánál. Hát ez egy óriási pillanat. Egy 20 esztendős fiatalember életében megérdemli, mert jól játszott.